Gerőcs Péter, szembenézni a tehetségtelenségünkkel. Részlet. A fogadtatás fogadása. A kötet némely esszéje az alkotás kérdéseit tárgyalja. Az írói létnek azonban vannak olyan vonásai is, amelyek egzisztenciális, magatartásbeli vagy más életviszonylat problémájához kapcsolódnak. Az egyik ilyen a kritika fogadása. Milyen stratégiával érdemes olvasnunk a szövegeinkről írott recenziókat? Ezzel kapcsolatban a legfontosabb, amit megfontolásra ajánlhatok, az a méltatás rossz, illetve jó indulatának a vizsgálata. A kritika elsősorban nem a szerzőnek, hanem az olvasónak szól. Tanulni ugyanakkor a szerző is tanulhat belőle. Nem azért, hogy megfeleljen a kritikusainak, hanem mert valamelyikük olyan szemponttal tudott szolgálni, amely korábban nem lebegett az író szeme előtt. Ez természetesen egy ideális állapot, és mint ilyen, nem is igen jellemző. Előfordul az, hogy a kritész kifeni a ceruzáját, és belevágja a szerző halántékába. Úgy kell neked, minek írtál fércmunkát. Igen, a kritikus számára az izgalmi állapotot nem magánéleti változók okozzák, hanem egy mű befogadása. Ilyenkor személyes megindultságot érez, haragot vagy szerelmi hevületet. Nem ritkán bosszút forral. A szerzőnek érdemes úgy tekinteni a kritikusaira, mint a figuráira. Ismernie kell a vágyaikat, a lelkük bugyraiban kavargó üledékpontos összetevőit. Ha ennek a tudásnak a birtokában van, akkor tudni fogja, hogy a könyve recepciója miért akként alakul, amiként. Arról van tehát szó, hogy a kritikus, aki a szakmai elfogulatlanság jelmezébe bújt, valójában maga az elfogultság. És itt álljunk meg egy röpke gondolatra. Az elfogultság előjele teljesen mindegy. Az a kritika, amelynek laudáló sorait a baráti vagy épp a szerelmes érzület diktálja, épp annyit ér, mint haragtól delejezett feljelentés. Persze az író is ember, ahogy mondani szokás, és hiúsága nem ritkán számottevő, mégis arra bátorítanék mindenkit, hogy a rajongó kritikákat hajítsa a sarokba. Ennél még a feljelentés is többet ér, mert a harag általában megedzi a tollat, okossá teszi a bírálót, és, ha csak elvétve is, a támadások elkeverednek pontos észleletekkel. A megkeményített lelkű írónak, ha ilyen kritikával találja szemben magát, ezeket az elejtett ékszereket kell keresnie a felsebző bozótosban. Karját mindig tartsa az arca előtt, nehogy a visszacsapódó tüskés ágak kibökjék a szemét.